Szeretettel köszöntelek! Ismét egy kakaós kalácsot sütöttem, csak most a kakaóport nem a tésztába tettem, hanem töltelékként került bele. Így sokkal ízletesebb, szaftos, puha, olyan, mintha csokoládéval lenne megtöltve. Garantáltan családi kedvenc lesz. Kettő deciliter tejet langyosra melegítettem, belemorzsoltam 25 g friss élesztőt. Hozzáadtam egy keveset a már kimért 120 g cukorból, majd félretettem pár percre, hogy az élesztő felfusson benne. Közben kimértem 500 g lisztet, hozzáadtam egy csipet sót, 2 tojássárgáját, a 120 g cukrot, 60 g vajat, végül pedig az élesztős tejet. Majd az egészet alaposan összegyúrtam. A dagasztást kézzel és robotgéppel egyaránt lehet végezni. A tészta akkor lesz jó, ha már nem ragad sem a tálhoz, sem a kezünkhöz. Letakartam és meleg helyen 1 órán át kelesztettem. A töltelékhez összekevertem 130 g cukrot és 40 g kakaóport. Amikor a tészta megkelt, egy kicsit átgyúrtam és 2 részre osztottam. Az egyik részt kinyújtottam téglalap alakúra. A tetejét megkentem 1 evőkanál olajjal, és eloszlattam rajta a kakaós töltelék felét. Ketté vágtam, és külön-külön feltekertem mindkét részt. Majd összecsavartam a 2 tekercset. Ugyanígy jártam el a másik tészta résszel is. Egyébként nem muszáj 2 kalácsot készíteni belőle, nyugodtan lehet egy nagyobbat is csinálni. Kikent, lisztezett sütőformába tettem őket, és letakarva pihentettem még 15-20 percig, miközben a sütőbe melegedett. Mielőtt betettem volna a sütőbe, lekentem a tetejét egy felvert tojással. 180 fokon 30-35 perc alatt készre sültek. Remélem, te is kedvet kaptál az elkészítéséhez. Ha valami csoda folytán marad belőle másnapra, még akkor is ugyanolyan finom. Ha tetszett, kérlek lájkold a videót. Ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen szép napod!